Mit szeretnél? Kaját? Igen? Nem kapsz textet. Nem. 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 Nincs. Nincs. Ja. Nincs. Hiszen egy héttel ezelőtt csehül kellett egy picit tanulnia, hogy a karnevál király Karel Gottót tudja bemutatni a színpadon, most pedig egy olyan úriembert kell megnéznie, aki nem csak nincs. hallgatni a talán, de utána pontozni is fogja, hogy mennyire kerek egész, amit énekel, úgyhogy nincs ami. Berecki Zoltánként következik Rácz Gergő. Bizony, ott van. Rácz Gergő. De nincs. Nem könnyű feladat úgy a színpadra állni, hogy az ember előtt ott ül egy olyan előadó, aki köztudott, hogy precíziós. Nincs. Nincs hiszti. Szöveggel